Sziasztok srácok, ez itt a Transporter Men csatorna, és a mai videóban be fogom nektek mutatni, hogyan lehet az O3D exportert letölteni. Tartsatok velem! A leírásban található linket nyissátok meg, ez a blenderaddons.org/blender O3D.io link lesz. Kezdjétek le, és van a GitHub link. Itt a kódnál csak letöltitek zipben a letöltések mappába, és szépen megnyitjátok a blendereteket, nekem ez Steamen keresztül van most letöltve. Annyit most még így leszögeznek az elején, hogy van akiknek működik a 4.1-ben, de a legstabilabb verzió, amiben működik ez a program, az a 3.3. Itt azt írja, hogy 3.x. Lényegében bármelyik 3-as verzióban működik, de fizikailag a legjobb a 3.3. 3.6-ban már nekem annyira nem megy, hát most na, nekem van, de fizikailag a 3.6-ban lenne, de bánom, hogy lefrissítettem, majd visszarakom 3.3-ra. Felmentek ide a file, vagy pontosabban, bocsánat, edit, preferences mappára. És itt lesz egy olyan fül, hogy addons. Itt rányomtok, hogy install, downloads, és kiválasztjátok, hát lényegében a O3D.io. Nekem egy jó párosszor már le van töltve, és csak így rányomsz, hogy install addon. És ha letöltötte, akkor rákereshettek itt, hogy O3D, és ezt be kell pipálni. És úgy lehet működtetni, hogy van itt egy file import, és egy file export fül. Importálni itt tudtok O3D-t, SCO-t és CFG-t. A mapot annyira nem szoktuk használni, mert exportálni nehezebb. Tehát import, CFG, és kiválasztjátok a főmappátokat, igazából itt csak kerestek. Itt amíg beimportálok egy általános buszt, például az, nem az A20-űt, hát jó legyen az SD200-at beimportáljuk. Vannak olyan alapbuszok, amiket ez az importer nem tud orvosolni, mert bizonyos dolgok, mint például itt is direkt el vannak torzítva, annak érdekében, hogy ne nagyon tudják szerkeszteni a játékosok. Tehát, hogyha beimportáljátok az alapvető emánt, akkor ne csodálkozzatok azon, amit egy a NL202-eset, így, akkor nem tessék csodálkozni azon, hogy ez a látvány fog titeket fogadni, mivel hát bizonyos kiegészítők, illetve alapbuszok le vannak így védve, hogy az OMSI meg a fájlok tudják olvasni, de hát a Blender az úgy hát meghalt tőle, tehát hogy yeah. Ha buszt akartok védetni, akkor ez a legjobb megoldás egyébként rá. Ilyen szépen eltosztítotok benne mindent. Tehát ebben még ki se lehet venni, hogy mi. Aki meg importálni tudja, ennek meg gratulálni tudok csak. Aztán vannak itt mindenféle busztot be tudtok importálni. Tudom én, akkor most beimportálok egy Volvo 7700-at. Ja, hát ebből nekem nincsen meg minden. Hát, hogy ezért akkor beimportálok. Bármit beimportálhatok, akkor én beimportálok valami érdekes dolgot, nem tudom. Mit tudom én, egy EC11-et simán. Várjátok, amíg beimportálódik, és nézzétek a végeredményt. Minden textúra úgy lesz, ahogyan módosítottátok. Annyi kivétellel, hogy alaptextúrákat rak be,
Tehát, hogy a festés az nem feltétlenül ilyen. Illetve, hogy ez a vagy ez BC11-nek a festése. És akkor be tudtok így jönni, tudjátok módosítani. Így én már táblásítottam, a táblásítás videó az egy másik videó témája lesz. De nem sokára az is érkezik. Tudjátok szerkezgetni, törölni, arra figyeljetek, hogy amikor exportáltok, akkor vagy az és egy CFG-t, akkor az összeset jelöljétek ki, mert ha exportáltok, kivéve, ha nincsen kijelölve, alapvetően az van bepipálva itt, hogy Selection Only és Export Custom Normals. Tehát Selection Only-ba fogja tenni nektek. Ha CFG-t exportáljátok, tehát hogyha csak ha a tábla van kijelölve, és rá exportáljátok az előző buszotokra, akkor sajnos az veszni fog, mivel hogy az azt a táblát fogja csak exportálni, ami ki van jelölve, vagy azt fogja csak exportálni, ami ki van jelölve. Ha nincs kijelölve, akkor nem fogja exportálni. Ennyi olyan hátulütője van az egésznek. Ki is tudjátok törölni például a két kijelző tablet, hogyha nem akartok nagyon, hogy hívják valami, arra figyeljetek, hogy minden a foncot vegyétek maximum ki, modellel is el kell szórakozni egy picikét, de hogy arra nagyon figyeljetek, hogyha kiveszitek a Matrix scriptet, akkor nem szállnak fel az utasok, hiába az Ibis kezeli ezt az egészet, akkor se szállnak fel. Valamiért, tehát ezt teszteltem. Meg egy ilyen alapvető teszt van. És ezt is se tudjátok cserélni. Jó, hát ez a videó ennyi lett volna mára. Remélem segítettem azoknak, akik szeretnének buszokat szerkezgetni. Találkozunk a következő részben. Sziasztok!